Hát ezek? Az én ruháim. Hová vennéd fel őket? Add ide, Jansu-tól kaptam. A drága Jansu-tól. A mostoha anyja úgy kerül, mint a leprást. Tűnj el innen, menj! Értem. Az egyetemen hordanád? Hogy beilleszkedj? Mondd ki szépen, hogy irigykedsz rám. 8 osztályt alig végeztél el, és én vagyok a rossz, mert tanulok. Gazdag szülők nélkül hogy vesznek fel? Elégetem. Tedd le! Az enyémek, ne! Persze. A tiéd. Még a tükör se a sajátod. Engedd ki, ne ronts a helyzeted! Add vissza, add vissza! Folyik itt! Visszhangzik az utca! Mehmet! Figyelj a lányodra. Már idegenek ruhájában parádézna. Na és akkor mi van, fiam? Biztos Jansué. Teljesen új az összes. Talán dobja ki őket. Hát persze, hordja csak, nehogy kárba vesszen. Úgy akar kinézni, mint a babája a szemétből. Mehmet!